hiszen nem mindenkinek tehát nekem az a kellő. Nekem is. A postaláda, mi kicsit átkereszteltük panaszládára, itt pedig nem volt semmiféle megkötés, amikor szerettek volna bármit beleírni, azt beledobhatták, és akkor heti egy osztályfőnöki óránk van, és osztályfőnöki órákon beszéltünk ezekről. Postaládák nagyon régóta nem írtatok bele újat, milyenek azok? Minden rendben van? Ja, Diana, te? Igyekeztem arra figyelni, hogy hogyha valaki nem írta oda a nevét, akkor de mégis tudtam, hogy kiről van szó, nem nevesítettem. Volt olyan gyerek, aki kérte, hogy nevesítsem, volt olyan, aki személyesen aztán oda jött, és utólag kérte, hogy nem írta rá a nevét. És olyan helyzet is volt, amikor csoportosan panaszkodtak a gyerekek. Volt, aki felvállalta, hogy övé volt az a probléma, amit kihúztunk. Volt, hogy teljesen anonim maradt, de beszéltek róla. Eleinte ez is nehezebben, mert ez is egy második lépcsőfok volt már. Hát az illető például, akire írtunk, az megsértődik, vagy valami ilyesmi. És így rosszabb lehet a kapcsolatunk is, ugye? Barátként. Nem kell megmondani, ez csak ránk tartozik, és én is mindig nagyon figyelek arra, hogy nem árulkodok senkinek, de a postaláda továbbra is nyitva áll. Jó érzés, hogy kiállváltunk és megértik, amit mondunk, meg nem mondják el a tanároknak, hogy amiket írunk róla, meg hogy megbeszélhetjük velük a gondjainkat, anélkül, hogy leszólnának érte. És a postaládánál ott tapasztaltál változást? Tehát például a beadott problémákban? Vagy itt többször csináltátok ezt a... Annyira nagyon sokszor, nem egy kétszer-háromszor csináltuk még. Magában a problémában nyíltabbak voltak, én azt vettem észre. Tehát eleinte általános dolgok kerültek bele, akár valami kis egyszerűség, hogy nem volt kedvem felkelni, hogy fáradt vagyok. Utána már kezdtek egy kicsit mélyebben, volt egy-kettő, nem azt mondom, hogy tömegével jöttek. Eleinte még az is, hogy egyáltalán bedobjon valamit. Azt is elérni, hogy egyáltalán, ahogy nem akarok írni, hogy bedobjanak akármit is. És szépen lassan így már egyre több lett bennem, egy harmadik, negyedik alkalommal már több lett benne, és talán mélyebb dolgok is előjöttek, hogy a probléma egyesleg a társak között. És akkor volt, aki meg tudta úgy fogalmazni, hogy egyszerűen nem tudtunk rájönni még ki az. Még találgattak nagyon a többiek, de nem tudtak rájönni, hogy ki az. És mondtam, hogy nem is fontos, mert inkább csak a problémát beszéljük meg. Mindenféle szokott benne lenni, hogy a tantárgyakhoz való viszonyulás, meg minden. Igen, tényleg az jó kiírni magadból. hogy hiába ott van a tüzség, de tényleg nem mondják el, amikor néha a tanárokról is írunk, vagy az egész iskoláról, hogy mi a gondunk vele. Azt mondta velünk, hogy inkább azokat a dolgokat írjuk bele, ami az egész osztályra gond. Tehát mondjuk, hogy ne írjuk azt, hogy amit tehát meg tudunk beszélni egymáshoz. Akarnak írni a dobozba, leírtuk, elővették, azt ők olvasták fel. Tehát rájuk bíztam a felolvasást, de aki felolvasta, az nyugodtan mondhatta, hogy ő ezt nem olvassa fel, mert azért voltak személyes dolgok is, a pont őt érintette. Ha nem akarta, nem olvasta fel. És amikor befejeztük ezt, akkor írjunk még egyszer. Tehát volt, hogy egy órán kétszer kellett írni, és mind a kétszer fel is bontani, mert olyan feszültség volt bennük, hogy ezt szerették volna közölni, legalább a papírra, vagy azt, hogy egy tanár is meghallja, bár olyan sokat nem tudtam. A pillanatnyilatást azt láttam rajtuk, hogy legalább kiírhatták, és akkor már az a feszültség, az a düh nem volt bennük, amit éreztek, ami előtte igazságtalanságot éreztek velük szembe, terrort éreztek, és akkor ez levezette ott rögtön, és hát azt éreztem, hogy megnyugodtak. Ez is picit önálló életre kelt, mert annak is tanulja voltam már, hogy két kisfiú szeveszett az osztályban, és az egyik a postaládán keresztül kért bocsánatot a másiktól, és nagyon szépen elintézték egymás között, illetve nekem adta a kisfiú a levelet, nekem címezve, és akkor tulajdonképpen az volt, hogy ő bocsánatot kért az előző napi viselkedése miatt a társától, akkor én kérdeztem meg, hogy hát mi lenne, ha ezt odaadnák neki, mert nem tőlem kell bocsánatot kérni, hiszen nekem volt címezve. És akkor utána ez elindult. Tehát a kisfiú engedélyt adott arra, hogy berakjuk, a másik kivegye, tehát tulajdonképpen üzengettek egymásnak, és ennek a következő lépcsőfoka az, hogy már nélkülem is történtek ilyen dolgok. Tehát visszahallottam a gyerekektől, hogy ezek a konfliktusok valahogy így feloldódtak.